Na hát a mai az nem olyan problémás, mert alig fél centi jég van, ez könnyű lesz föltörni. Először elmegyek körbe, megtöröm. És lényegében erre nem is a fotózásért van szükség. Fotózni azt lehetne így is, hanem azért, hogy hozzáférjenek a kajához a madarak. Általában 4-kor szoktam kezdeni, úgyhogy 5-kor kezdődik a fotózás, és megelőzi 1 óra setup. Na. Mehetünk tovább, rakhatjuk ki a halat a madaraknak. Próbálunk nagyon sok mindent kontrollálni, vagy befolyásolni, viszont bármennyire is mesterséges a körülmény, mert a szigetet mi hoztuk létre, megvilágítás van, etetünk hallal, fűtés van, ablak van, a madarak azok mindig önszántukból cselekszenek. És az igazán extrém jó jelenetek azok nagyon ritkán vannak. Én most itt vagyok 2 hónapot, de 2 hónap alatt több 10 olyan jelenet van, ami ilyen once in a lifetime. Egyszer most látom, és lehet, hogy soha többé nem lesz rá lehetőség. És ekkor mindig szükségem van a technikai csúcsra, mert akkor van lehetőségem megfelelően lefényképezni, ezért van szükség egyszer 6 fényképezőgépre. Ez a 2 tükörpontja mai menü. A sasok beetetéséhez nem kell sok kaja, viszont nagyon jó helyre kell őket rakni, meg jó szituációban. Ezt a hódombot úgy építettük, hogy amikor a madarak ráállnak a tetejére, akkor az összes éles lesz, pont egy síkba kerül. A pillanat elkopása az mindig egy ilyen bosszantó dolog, hogy az odáig vezető út, az egy nagyon hosszú út, mire minden a helyére kerül, a fotós, a madár, a fénynek a háttér, a perspektíva és a szerencse faktor. De ettől függetlenül ugyanúgy az utánajárás, az etológiai ismeretek, ezzel való foglalkozás az minden ugyanaz marad. Itt van 2 szokványos fényképezőgép, ilyet gyakran lehet látni tévékben, foci meccseken, ezek nagy teleobjektívek. Ezzel a 2 felszereléssel kiszámíthatatlan helyen levő akciókat fotózok közeles távol mindenfelé. Lehet közben mozgatni jobbra-balra. A másik az egy olyan kamera, ami folyamatosan vesz, és ha történik valami nagyon érdekes, akkor a jobb lábammal nyomok egy gombot, és akkor az felveszi, ami az elmúlt 1 másodpercben történt. Ezen a képen látom azt az akciót, ami a kamerák előtt van, ahol az előbb az üveget tettük be. Nagyon fontos része a mai fotózásnak, és ezzel az érintőképernyővel pedig tudom vezérelni a lesnek minden részét. Mindjárt fel is húzom a függönyt, de előtte be kell öltözni teljesen feketébe, mert az ellenfénybe felkapcsolt lámpák, azok bevilágítanak, és akkor a madarak könnyen észrevesznek. Olyan lámpákat szerettem fel, amiket régen a színházban használtak, ezek színházi fejlámpák. Van egy érdekes kompozíció, hogy bejött egy szürkégém az előtérbe, és hogy éppen leteszi majd a fejét, háttérben halásznak, akkor érdekes lehet. Ettől a képtől még 10 méterre vagyunk. Közben megjött a sasunk arra a halra, amit kitettem nektek messzire, úgyhogy a sasra most már át tudsz nézni. 20 méterre van körülbelül. Nem sok zavarodást okozott. Az egy másik sas. A sasok már verekednek. Itt 24 órán keresztül lehetne fényképezni, hát éjszaka jönnek a vidrák, róka, szürkegémek ugyanúgy halásznak, és most dolgozunk is abban az irányban, hogy hogyan lehetne ezt a látványt, amit mi itt átélünk fotósok, a nagy közönség számára megnyitni, egy olyan infrastruktúrát létrehozni, egy olyan területen, ami könnyen megközelíthető, bárki számára elérhető, bármikor kibe lehet mozogni. Természetvédelmi szempontból azért van nagyon nagy jelentősége, mert nem nagyon ismerjük, hogy milyen állatok élnek körülöttünk, úgy beszélek most többes számban, hogy az átlag. Amikor látják, hogy itt egy ilyen lesből mondjuk 100 különbözőféle madarat meg lehet nézni egy év alatt, közben mindenki megdöbben, hogy milyen színesek, milyen érdekesek, hogyan viselkednek. Itt az embernek van egy meghatározott ketrece, és a madarak vannak szabadon.